27 esztendős fiatalember, és ott a helyzet, gól! Vezet Paraguay José Ariel Núñez góljával. Nagy meglepetés, Victor Heneszék ünnepelnek. Valamit megérezhetett a kapitány, mert Núñez nem volt benne az előzetes kezdőcsapatban, aztán mégiscsak pályára küldte az Osasuna játékosát, aki 8. válogatott meccsén az első gólját szerzi, és nem volt les. Kitűnő labda, Núñez pedig bevágja a léc alá. Na mi lesz lővékkel? Neuer kiüti, ott marad a kapu üresen, egy rossz labda, lesen volt, de nem avatkozott játékban Núñez, így aztán megítélésem szerint Pittoni gólja teljesen szabályos. Nagyszerűen ismerte fel a helyzetet Wilson Pittoni, ő is első gólját lövi a válogatottban. Lehet, hogy csodát tesz ezzel a csapattal Victor Henes. Bal oldalon Schmelzer favoritja Löwnek, de hát a másik középső védő helyéért küzd Boateng, Mertesacker, Hövedez, és ha esetleg felépül időben, akkor Badstuber. Löw mondta egyébként a mérkőzés előtt, hogy Paraguay nem fog beállni, csak védekezni, és bizonyíthatnak a védők. Az egyikben igaza lett. Lövés, gól! 1-2, Gündogan. 18. perc, egyelőre gólfesztivál. Nagyon szép helyezett lövés. Gyönyörűen megnézte a sarkot, Villar csak hozzáérni tudott. Egyenlített a hazai válogatott. Müller mindig hozza magát. Müller pedig begurítja Villar mellett. Gyönyörű ez a labdakezelés, nagyszerű technikai megoldás. Contra-ataques. Pode ser isso, por exemplo. Chegamos a 45, olha que bela bola, olha a chance, Santa Cruz rolou, Samúdio! Toda a sua experiência, olha, ele vem nas costas do Hummels, recebe, olhou, olha a liberdade, cadê o Felipe Lan? Liberdade para o Samúdio dentro da grande área, o Samúdio bate para o gol e marca o terceiro do Paraguai. Vai para o intervalo na frente a seleção do Paraguai. Pulando aí, foi esperto agora o croata. Bender bateu de longe, defendeu o goleiro, a sobra Podolski, vamos ver, tentou de letra o Mário Gomes. Aí a letra não entrou. Olha a chance, Bender! Lugar do Gundogan. Primeiro Fernandes. Espalmou para o lado. Mário Gomes falhou na letra. A zaga afastou. O Bender mata no peito, domina, fuzila de pé direito e manda para o fundo da rede. E empata o jogo para a seleção da Alemanha. 3-3 no estádio Fritz Walter.